Ha bármit megkaphatnál, de bármit az egész világon, mit akarnál? Morfiumot. És ha adnék neked annyi morfiumot, ami egész életedre elég lenne, akkor mit akarnál? Morfiumot. Basszus! Basszus! Dick! Amióta az eszemet tudom, ügyvéd akartam lenni. Basszus! Timothy Olyphant, Anger Zsolt. Stephen Eric McIntyre, Vég Péter. Joe Anderson, Fenyő Iván. Rossif Sutherland, Nagy Ervin. Könnyű pénz. Magyar szöveg Vince Miklós. Hangmérnök és vágó Hollósi Péter. Gyártásvezető Újréti Zsuzsa. Szinkronrendező Aprics László. Fényképezte Michael Marshall. Írta Lee McDougall. Rendezte Gary Yates. 3 nappal korábban. Kedd. Dr. Johnson-t várják a gyógyszertárban. Dr. Johnson a gyógyszertárban. Szaros takarító lettél. Környezetvédelmi, betanított munkás. Kukás. Nem, ez egyfajta... Neked való állás. Mindig pedáns voltál. Ja. A blokk legtisztább cellája. Mindig te nyerted. Mikor jöttél ki? Most. Ma? Ja, busszal jöttem a sitről. Egyenest ide. Egyenest ide? Itt vagy, úgyhogy ide. Jézus. Mi az? Semmi. Gyere. Azt hittem, örülni fogsz nekem. Persze, hogy örülök. Csak ez a meló... Verekedtél? Mi? Dehogy én... Ki tette ezt veled? Senki, ez semmiség. Nekem elmondhatod. Mondd el, és elintézem, te is tudod. Nem érdekes. Jó. Rendben. De elég szólnod. Figyelj, eljönnél a kérombahat után? Vagy várjál csak, itt van a kulcs. Pár óra múlva megyek haza, oké? Okay? Jó, ha megjöttél, megbeszéljük. Várj, itt tilos a dohányzás. Mit beszélünk meg? Erős vagyok, Dick. Visszamegyek dolgozni. Ó, Jézusom. Jézusom. 5 éve nem láttam egy tiszta tűt. Hé, az ne nyújj hozzá. A szentség, itt gumikesztyű. Ne, azokhoz se nyújj hozzá, nem ezek hallod. tök újak. Mit keres maga itt? A raktárt az éjszakások csinálják. Igen. Én csak... Ez ki? Csak a cimborámmal beszélgetek. Itt Jeremy a 3G raktárból. Félreérti. Itt Dana, mondjad, Jeremy. Várjon.
Azonnal küld le a biztonságiakat. Te köcsög! Ne, Bug. Jeremy, kérlek, hallgass végig. Ismersz engem? A biztonságiakat! Küld már le a biztonságiakat! Buggal 3 évig voltunk cellatársak. 3 órája volt kint, és már is sikerült kirúgatnia. Most ültem le a 4 felett. Leültem, rólad egy szót se szóltam. Ezért hálás vagyok. Nem azt mondom, hogy az adósom vagy. Hanem mit? Hogy az adósom vagy. Most mi van? Be kell váltanom, mielőtt letiltják a számlámat. A szecségit. Mi ez a szar? Pénzváltó. Ilyen automata. Ilyen pénzkiadógép. Nincs pénztáros. Nincs. Csak nem. Látod, erről beszélek. Fogalmat sincs semmiről, haver. 83-at írunk. Aha. A bankok megváltoztak. A cucc is. A zene is. A Culture Club meg a Duran Duran a menő. A cucc is. Ja, most mindenki kokózik. Tiszta röhely. Mehetünk? Ja. Hello, srácok! Mennyi van benne? Várjál, előttem van vagy 600. Mit mondtál? Nem mondtam semmit. Van egy ötletem. Erre vártam. Kidolgozunk egy tervet. Rendben. De ha bevállaljuk, meg kell ígérned. Főzzem én. Nem, majd én. Mi a terv? Precíziós munka. Semmi erőszak. Oké. De komolyan, nem ölhetsz meg senkit. Jó. Kerítünk egy csapatot. Én itt vagyok. Te egy ember vagy. Na és Joan? Ő tudod főzni. Mi van vele? Még mindig halott. Nem. Ki ölte meg? Tetkós. Ő hol van? Meghalt. De teljesen. Ki nyírta ki? Rolly Nickel. Jól tette. Ő hol van? Te nyírtad ki, nem is emlékszel? Jézusom. Az, hogy eltalálsz valakit és meghal, nem jelenti, hogy te ölted meg. Szerintem Donnie kell. Ne. Ő nem. Haldoklik és bal szerencsét hoz. Mint haldoklunk, haver. Donnie kell. És az ő mesteri bűnöző agya. A múlt héten láttam. Kapott valami új ízét. Az egyik vesém kész van. Vége. A másik meg 40%-on funkcionál, a vérnyomásom az egekben. De a tüdőm javult, és csak akkor leszek rosszul, ha eszek.
Még mindig nem tudják, mi az. De mit értenek hozzá, hm? Szóval mióta használod a... Ó, ez már jó ideje. A gépek nagyszerűek, mindenki ilyet használ. De hogy szerzed meg a kódot? Hát, a legtöbben a tárcájukon hordják. Igazán? Ja, jól elrejtik. Kell keresni, de ott van ide. És hol szerzed a tárcákat? Bizony így van. Tudjátok, hogy mit mondanak? Hogyha nem tudnánk nevetni, mind megőrülnénk. Nagyon igaz. Szegény Rozinka ezt tudta volna. Nem olyan, mint ha kirabolnám őket. Az nem komálom, érted? És ha nem sokat veszel a kártyáról, a legtöbben észre se veszik. Úgyhogy ez egy olyan... Áldozat nélküli bűncselekmény. Áldozat nélküli bűncselekmény, pontosan. Na lépjünk. Hova megyünk? Vissza kell tennem a tárcákat. Visszaviszed? Persze, tudod milyen szar, mikor az összes papírodat elhagyod. Nem mondanám, de hát igaz. Hát biztosan tudod? Persze. Szerintem ez itt nem lesz elég. Hozatni kell még egy kis... Oda nézzetek! Tolvaj! Tolvaj! A morfium a természetben előforduló anyag. A mákból lehet kivonni. Hamar függőséget okozó narkotikum, de nem olyan, mint a heroin vagy a kokain. Teljesen tiszta anyag, amit receptre adnak. És nem kell a vénát döfködni. Bármelyik izomba be lehet küldeni. Ez az intelligens drogfüggő kedvenc cucca. Jezebel. Egy öntudatos használó nem süllyedhet a lopkodásig. Készpénzre van szükség a hosszú távú ellátás biztosítására. Ez lenne az ideális. Ha az a kis pénz meg lenne, olyanok lennénk, mint bárki más. Szerda. Az Istenit! El akarod lopni a kocsim, te szarházi? Lazicskán! Vannak enyhítő körülmények is, amikről talán nem is tudsz! Figyelj, ne ítélj elhamarkodottan, jó? Mérlegeld a... Jézusom, Dick, mit csinálsz? Szia, Lini, hogy vagy? Apa!
Szia, Jamie! Jamie, gyere vissza! Hol tekerektél? Tudod, hány óra? Nyugi már, anya! Ide hallgass, ezt már megbeszéltük. Halálra izgultuk magunkat miatt. Húzz innen a picsába! Örültem, fiam! Gyere már! Kezeltesd magad, Dick! Szia, apa! Az a legfontosabb, hogy bármi történjen, egymáshoz mindig őszintének kell lenni. Úgyhogy eldöntöttük, hogy elkezdünk üzletelni. Nekiálltunk árulni a cuccot, és egy darabig jól is ment. De a többieket először láttam. Csak Laurent ismertem. Nemrég jöttem meg Franciaországból. Úgyhogy San Diego egy új világ volt. De ezúttal egy kis repülőn jöttünk vissza, amit Sammy kötött el. És elkezdtek veszekedni. Az egész kóceráj teli lett bankjegyekkel, a cucc meg halomba állt a fülkében. A pilóta, aki szintén szívott, üvöltött, hogy higgadjunk le, de ez a gond a kokóval. Agresszívvá tesz. Pláne a latinokat. Szóval Miguel és Juan a padlón birkózott. Sammy megragadott valamit, amiről azt hitte, hogy kapaszkodó, és amikor meghúzta, szevasz Sammy, kiszippantotta a kékét. Nem semmi. Akkor döntöttem el, hogy leszakom. Ja, jól tetted. Igen, jól tettem. Szeretném megköszönni, hogy elmondhattam a történetemet, és hogy meghallgattatok. Én is köszönöm. Kösz, hogy itt voltatok. Kösz. Kösz. Köszi. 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 Kösz. Rég. Na jó van, srácok, én mentem. Eleinte a nővérektől szereztem be. De aztán elkezdtek kérdezésködni. És akkor le kellett lépni. Mennyi? Hetente? Mi? Nő. 6. Mit mondhatnék? Jó vagyok a nőknél. És imádom őket. Én is el tudom látni. Nővérek. Az jó, az nagyon jó. Az a legjobb forrás egy jó cucchoz. Igen. Beadsz nekik valami dumát, meg még valamit, és ingyen megkapod. Te megkapod azt, ő meg azt. Mindenki jól jár. Amíg egyszer csak nem hajlandó adni, és átalakul. Valami személyiséggé. És azt mondja, hogy meg kell változnod, meg kell javulnod. Te meg... Oké, megpróbálom. De akkor mit csinálsz, Billy? Elmész. Hát persze. Elhúzod a csíkot. Mielőtt ő dobna ki. Hogy aztán te gyere vissza hozzá. Térden állva, esedezve. Égre földre esküdözve, hogy jársz majd terápiára. És járunk is. Elkezdjük a 12 lépést. Talán megbotlunk, néha vétkezünk, csak hogy egy nap kibaszott jól legyünk. Senkinek se esik baja. Aztán kell egy kis pénz, ezért
Kölcsön kérsz valamennyit, erre ő. Te meglopsz engem, megint repülsz. Aztán újra visszajössz. De képzeld, már késő. Már van neki valaki más. És nézd meg, igazi férfi állással, meg még TB-t is fizet. Te meg ott fekszel, magzati pozícióban, a bejárójukban, és a srácod meglát, és alig ismer rád. Te, szoktál te faszikkal dolgozni? Hogyne, persze. De nem arra a hülye repülős sztorira céloztam. Voltak balhény. És ültél már valaha? Nem. Engem nem kaptak el. Csütörtök. Igen, és van számlavezetés? Igen, de szinte csak szimbolikus összeg. Ezen a pályázaton minden részletesen be van írva. Biztos benne? Igen, nagyon köszönöm. Igazán képes. Ja, Dick, mintha az apánk lett volna olyan, mint egy király. Király? Ja, gyakorlatilag ő dirigált. Aligha. De igen, mindig Dick tervezett. Ügyvéd úrnak hívtuk. Donny, csak te neveztél engem így. Ügyvéd úr? Azért, mert Dick jogi egyetemre járt. Soha, ez csak legenda. Esküszöm, senki nem olvasott annyi könyvet. Több százat. És filmklubot is szerveztél, emlékszel? Filmklubot? Hetente egyszer mindenki, illetve nem mindenki, de a többség összegyűlt filmet nézni. Dick ötlete volt. Nem az én ötletem volt. Én mindig azt hittem. Mindegy, ő választotta ki a filmeket, és láttam néhány eszméletlen. A többiek javasolták a saját kedvenceiket. De nem azokat tetted be, igaz? Nem, szolgáltatásokkal várjuk. Magasan kvalifikált munkatársaink széles körű Dick minden filmben ismer mindenkit, és egészen bizarr filmeket láttunk. Dick, mi is volt ez a francia, amit mutattál? Francia? Egészen bizarr filmeket is mutatott nekünk. Dani, ezt nézni akarom. A belvárosi bankfiókunk 3 vadonatúj pénzautomatával igyekszik kielégíteni minden ügyféligényét. Bankautomatát kirabolni nemzeti ünnep, vagy hosszú hétvége előtt érdemes. Nyilván, mert nemzeti ünnep előtt fullra teli vannak ezek a szarok. Úgy van, Dick. A tálcák olyankor szarásig meg vannak rakva készpénzzel. A péntek is megfelelő időpont. Fizetésnap. Úgy van. Mire vársz még? Kelj fel és cselekedj! Tudod, én francia vagyok. Tényleg? J'ai grandi à l'extérieur de Paris, à côté de Meuchin. Ez kurva jó. Ez csúcs.
Diki, mi is volt ez a francia film? Amikor a fickó, aki kiakadt nőnek költözött, aztán kiugrott az ablakon kétszer is. Mi volt az? A bérlő, Roman Polanski. A bérlő, eszméletlen film. Mr. Polanski! Ne csinálja! Mi ez a szarság? Shelley Winters volt a házmester. Látod, minden szereplőt ismer? Hát, nem tudtam, hogy a filmek bent ilyen népszerűek. Nálatok sosem volt vetítés? Te hol is ültél? Sose ültem. Diki, azt hiszem, Donnie, sok balhéban benne volt. Ja, ismerem a dörgést. Csak éppen bal szerencsés volt, mármint elítélésileg. Kár, népszerű lett volna. Mit csinálsz? Ellopta a kazettáimat. Ez nem igaz! Miket? Éppen Wine, a Greatest Hits. Ezért akarod megölni? Ha meg akartam volna ölni, már nem élne. Bug, ő itt Billy. Hello, Bug. Dögölj meg! Hé, nem látod, hogy nem tudja magát védeni? Oké. Bug, az arcát ne! Az arcát ne! Na jó, én mentem innen! Ne, Tony, várj! Nézd meg csak, hogy bejön ide és neki esik mindenki! Te vetted el a kazettáit! Nem! Bug, azt mondja, nem ő vette el! De akkor meg ki a franc lehetett? A shit, te! Mi van, meg akarsz csókolni, káboly? Mi van, meg akarsz halni? Doni, várj már kicsit! Bug, engedd már el! Miért kell egyáltalán ez a bájgúnár? Ezt már ezerszer megbeszéltük. Ha Doni megy be, kapásból kihívják rá a mentőket, basszeg. Bocs, haver. Ha te vagy én megyünk be, egyből kitör a pánik. Rögtön telefonálnak, meg mit tudom én. Ő a jegyünk. A pénztárosok buknak rá. A legszívesebben egyből hazavinnék az ágyukba, basszeg. Azt a szerepet te már nem játszhatod el. Le kell róla mondanod. Még értek a nők nyelvén. Egy igazi csábító vagy. Harrogat. Kurva életbe. Na jó van. Hol tartottam? Billy bemegy a bankba. Billy bemegy a bankba. A pénzzel. És átadja a pénztárosnak. Minek? Ha? Megmondod, hogy az automaták 1-0-val többet adnak ki, és erre ők rögtön rohannak megcsinálni. Mennyit lehet kivenni egy ilyen gépből? Napi 200-at, de néhol 5-öt. Bankja válogatja. És hányan használnak automatát forgalmas helyen? Mondjuk egy pénteki fizetésnapon? Nem tudom. Tucatnyal legalább. Szóval mennyi lehet egy olyan gépben? Ezrek? 10 000-ek. Talán. Nem, ahogy ő mondja. Honnan tudod? A kuzinomtól, Alex-től. A kuzinod, Alex? A kuzinom biztonsági őr. A kuzinom biztonsági őr? Figyeljetek, a gépekben 3 tálca van. Ilyen kis ládák, és... A gépekben tálcák vannak. Rajtuk fedél, és összesen 3 ilyen kis tálca van. Mindegyik tele van úszosokkal. De a kocsikon biztonságőrök vannak. Már láttam? A szerelők kocsiján nincs. Ez a terv tökéletes. Csuda szép. És nem ölünk meg senkit. Ennyiből simán el leszünk 1 évig, vagy talán tovább is. Dick! Mi van, Doni? Adsz egy 20 centest. Doni, minek az neked? Mert nincs pénzem. Tessék, Pati.
Közi. Lenne végre egy kis tőkénk. Az újrakezdéshez. Szóval, amit csak akarsz. Hallod ezt? Végre elment Salzburgba, mi? Salzburg. Látni akarja, ahol a muzsika hangját forgatták. Miss Julie Andrews-zal. Hát pedig megveszed a farmot, amiről álmodoztál. Lehet. Leteszem érte az előleget. Sosem mondtad, hogy farmot akarsz. Ja, a fiának Jamie-nek a farm mellett lovat is ígértél, igaz? Ez nem fontos. Én is akarok. Te is vehetsz lovat. Az a lényeg, hogy nem kell többé lopkodnunk. Lesz ilyen önbecslésünk. Önbecslés? Önbecslés. Ja. Ne feledjétek, srácok. Profik vagyunk. Jól csináljuk. Ma nincs cuccozás. Semmi. Aludjátok ki magatokat, és reggel tisztán gyertek. Hol Mindenképpen. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say it'll rain a sunny day. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen rain? I wanna know, have you ever seen rain? Coming down Sunday. Yesterday and days before, sun is cold and rain is hot. I know, been that way for all my A kaszálás napja. Honnan szedted ezt a kocsit? Mundaktól. Átlagos kellett volna. Szürke. Megjegyezhetetlen. Nem pedig egy ilyen lerobbant szar. Megy, mint az állat. Fel van turbózva a spéci karburátor, 8 henger, 350 lóerő, ez egy bikakocsi. Ez az Aprilbáj nem is olyan rossz. Mindig buzi voltál, báj? Na megvan? Hát, ja, de eszméletlen volt ott. Ezt hogy érted? Tudtam, hogy valami úgyis bebaszik. Ne, semmi sem baszott be, csak arra gondoltam, hogy mi van, ha a kártyáimon nincs pénz. Én megnyomnám a kivételt, mint az állat, a gépek meg villognának, a köcsögök körülöttem meg... Speedezel, bassz meg! Nem, csak agyalok. Add a pénzt és a számlát Billynek. Ja, persze, elhoztam mindent. Itt a számla 60-ról, Yeah. meg készpénz 600, igaz? Yeah. És van még 2, 4, 6, 80 dolcsi. Azt tartsd meg. Dehogy. A munkádért. El kéne osztani. El akartam. Ne légy már ilyen pitiáner. Nekem is járna belőle. Bár- A részemet. 20 dolcsi. Ja. Abból tud répát venni a póniának. Bug. Ezt ne told el, légy szíves.
600 dolcsi haver. Rendben, tudod mi a dolgod? Persze. Odaadok neki $540, mert a 60 az enyém, igaz? Mi? Igaz? 600-at adsz. Nem, neki van igaza. Biztos? Persze, mert 60-at akartam kivenni, de a gép 600-at adott. Ez a sztori, igaz? Dick azt mondta, hogy 600-at adj. De igaza van. Én adtam neki 6-ot. Elvett belőle. Atyaik, számolj már! Igaza van. Te érted? Na jó, figyelj. 60-at vettem ki. Akkor marad 540. És mit csinálsz vele? Az most nem számít. Oké. 60 dolcsit akart kivenni abból a kurva gépből, úgyhogy csak a többit adja vissza a banknak. Helyes? Ügyes fiú. Helyes. Dick, Mi van? azt hiszem, hogy hoznom kell. Jézusom. Mennyire? Hát nem is tudom. De amíg ő bent van, szerinted nem vihetném vissza ezeket a tárcákat? Nem, Doni. Ez most nem jó alkalom. Jó. Na jól van. Készen állsz? Ja. Rendben. Hát akkor menjél már. Sok szerencsét. Yeah. Viszlát Mexikóban. Segíthetek? Igen. Nézze, fura dolog történt. Pénzt akartam kivenni 60 dolcsit az izéből, de 600-at adott. Csak most? Igen. Dani, nyomos a cuccból. Mi? Mit tolsz? Mert át kokót. Egy kis kokót. Egy kis kokó? A fejem miatt. Bassza meg. De azért hagyjál. Ja, az a gép volt. A másik végén. És megvan a bizonylat? Persze. 60-ról látja. Ja, szerintem hozzáadhatott egy nullát. Ja. Különös. Ja, különös volt. Ja. De klassz. Mint azok a félkarú rablók Vegasba. Járt már Vegasba? Elviszem a bankköltségét. A bankköltségén? Igen. Bug. Ja? Ésszel. Inkább vergődjek. Megtennéd, hogy nem bagozol? Mi van? Egy tüdőm van. Bug, ne füstölj az orra alá. Ő is dohányos. Én nem. Dehogy nem. Már csak napi 3-at. Lehúzom az ablakot. De hátra jön, és egy tüdőm 10 van, percet úgyhogy... bírjál már ki cigi nélkül, Bug. Hogy bazd meg. Nézze, elismerem, eszembe jutott, hogy megtartom, de... katolikus vagyok. Értem. Megkérdeztetem a keresztnevét? Álma. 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 A-L-M-A. A-L-M-A. Hű. Szép név. Köszönöm. Ja. Nézze, lehet, hogy felhívom. Rendben. De itt hívom. Várom. Rendben. Érti? Majdnem elvitte. Aha. Köszönöm. A pénzt, de az önöké. Majd valamikor beugrok. Jó, kellemes napot. Viszont. Hey.
Mit csinál ez? Le akar lépni? Oh. Megszerezted? Micsoda? Poffa be! Hogy ment? Ja, az? Remekül. Ma csaj írtó kedves volt, és megadtam a telefonszámom. Csak viccelek. És szerinted bevette? Ja. Dick, most már nagyon kell. Tartsd vissza. Don. Doni, ha ezek megjönnek, minden nagyon gyorsan fog történni, és nem fogunk tudni téged keresni. Ugyan már, hadd húgyozzon egy sikátorban. Ja, hogy lekapcsolják. Nem kapcsolnak le. Akkor hadd keresen egy mosdót. Nem pisálhat. Mit zavar ez téged? Én nem bagózok, ő nem húgyozik. Mi a francra pofázol? Csak dühös, mert jó voltál a csajnál, ez a baja. Ez. Mindjárt jönnek a szerelők, valamelyik talán elmegy veled randizni. Sőt, miközben a fejükhöz szögezed a pisztolyt, ott helyben meg is tolhatod. Már mondtam, szép fiú. Szállj le rólam, mert ha rám jön, bárkit elkapok. Rendben. Biztosak olyan van odabenn mi. Mi? Érted? Férfiak, együtt. Erről nem szoktunk beszélni, fogd be. Mit mondtál? Bug. Mivel? Ültél te valaha? Nem. Mi a franc baja van ennek? Tudjátok, lenyomom ezt a rost! Végre! Majd adok én neked, te bárkulál, megmondhatom, hogy mit rugass egy bótsíttesse! Tudod, mit számít neked egy élet, te rohadék! Hát szólj le! Te mocsok! Kutyaszar 5 óránál! Megyek ebédelni. Jó. Te Dick, most mit? Egy kurva szót se akarok hallani. A rendszámot is kubizza. Jók vagyunk? Azt hiszem. Azt hiszed. Mundáktól hoztam. Az Istenit. Ügyvéd úr, egy kocsi miatt ennyire begyulladsz? Rossz pályát választottál. Nem én választottam. A faszba, hát ez meg mit csinál? Mi? Hát ez Álma. Álma. Ki? A bankból a pénztáros. Ez volt az? Ja, Álma. De hát ez egy... Ez bazd meg, ez elmegy. Hát ezt nem hiszem el. Kapjuk el. Ne, a zsaru még itt van. Miért megy el? Hova mész? Maradjatok itt. Mindjárt jövök. Segíthetek? Nem telefonált. Tessék?
Ja, a pénztáros telefonált, hogy az egyik automata elromlott? Nem. A faszomba. Nem telefonált. Nem telefonált? Mit mondtam? Ez biztos? Még használják a gépeket. Eltoltad? Nem toltam el. Te toltad el! Te vagy a csőtt. Billy, kussolj már! Megcsináljuk, vagy mi lesz? Basszus, hadd gondolkodjak már egy kicsit. Donny, nem most! Mi van, ügyvéd úr? Azt hittem átgondoltad. Ne húzd már. Szerintem alábecsülted a munkáslányt. Ja, Dick, most mit csinálunk? Lefújjuk. Lefújjuk. Igen, vége. Az eszedbe se jutott, hogy a pénztáros megtartja a pénzt? Nem most mondtam, hogy dugulj már el. Újra kezdjem. Ó, a kurva életbe. Bigge! Na gyere, Hagyjátok már abba! Mi? Belét a bájtúrnál, neked Hagyjátok már abba! Most jártál! Pofádat, panasz! Doni, ne! Hé, Alex! Donny? Ebben nincs véletlenül mosdó. Hát ez meg mit csinál? Ott a belépőnk. Mit csinál ez? Ez a kuzinja. Alex. Figyelj, Donny, munka közben senkivel sem állhatok szóba. Ja, értelek persze. Bassza meg. Durrantjuk meg. A pénzszállítót? Ja. Ho. Rendben. Fuck! Higgy, Dick. Ámen. Kussolj, Billy! Azt nem viheted el. Nézd meg. Nem ez volt a Te terv. mondtad, hogy le van fújva, Dickie. Jézus fasz! Te benne vagy? Benne, cowboy? Jézusom! Szerintetek milyen messzire juttok el egy lopott pénzszállító autóval? Elvisszük Mundakhoz. Nem lehet, Buck! Te csak fedez. Ezt nem teheted meg! Gyerünk, cowboy! Ne! Mi a francot csinálsz? Dick! Dick! Alex! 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 Bassza meg! Nyomás, hozd a súszkulcsot! Hey, itt van! Paraszt! Ne! Hé, Buck! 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 Elvitte a kocsit, Billy! Gyere már! Gyere! Vág rám lőtt, haver. Tudom, láttam.
everything alright. Gonna be tonight. Gonna be fine. Hol a faszba tűnt Dani? Ez rohadt vad volt. Haver, ezért szétrugom bágságét. Jól vagy? Ja, haver. Bár jól esne egy löket. Basszeg. Gyorsan el kell tűnnünk. Bug. Bundág. Zárj be, ne engedj be senkit. Rendben. Szóval, mi történt? Nem tudod, hogy lehet ezt kinyitni? Gyere! Kifelé! Miért? Mert rablás volt, veszélyben van. Hé, eresszen, menjen a kocsimtól, nem hagyom magam kirabolni. Takarodjon a kocsimtól! Szűzanyám, ez vérzik. Ja, a barátom lőtte meg. Kórházba kéne vinni. Pontosan. De nem az én kocsimmal, csak ez marad szegény uram után. Hé, legalább a sajttortámat adják vissza, a sajttortámat! Add oda neki. Haszontalan bűnöző! A kék a legforróbb. Bug! Dani? Beutazok, haver! Rendben. Gyere ki, és itt elmehetsz budira. Vennék, te Alex, azt üzened, hogy előbb tedd le a pisztolyt, és feküdj a földre! Alex. A faszba! Jézus úristen! Bassza meg! Ez kurva jó nap volt. Mi? Életem legjobb napja. Kösz, hogy bevettél. Mit csinálsz? Csak egy egész picit. Lehezen nyugtad. Hol ez a kis véna? Add meg a helyszínt, megy az erősítés. Honnan a picsából tudnám, hogy hol vagyok? Itt ülök ebben a kibaszott raktérben. Hagyd abba! Hagyd abba! Hagyd abba! Jobb gondolj rá!
Hallgass már, inkább csináld te! Nem mozdulj innen. Kinyitom a kocsit! Ki akarok fúrni? Nyugi már! Én nyugi! Te nyugodj meg! Én nyugodt vagyok, bazd meg. Lelőtted az őröket, lelőtted Billit. Nálad nyugisabb. Engem meg ott hagysz, te hülye seggfej! A te ötleted volt, Diki. De ez nem az én ötletem volt. Húzzunk innen a picsába. Menjünk el! Billy haldoklik, és a fasz tudja, hogy hol van Donnie. Itt vagyok, Bendik! Alex, ha kedves az élete, tedd a fegyvert a padlóra. Nyisd ki az ajtót, és szép lassan gyere ki. Vagy sóhajts mélyeket. Indíts be a kocsit. A szentségét. A szentségét. Először a szemülem. Bak, mit csinálsz? Billy, elvérzék. A kocsiban, az utcán. Talán jobb lenne engedelmeskedni. Tudom, hogy fontos a munkád, meg minden. Ideje indulni! Ember! Mi van? 80 rugó és kimegyek. Nem, Mr. Pitcher. Ugyan, van itt egy rakás pénz. Úgyis az enyém lesz. 60! Dögölj meg! 50! Dögölj meg! 40! Dani, tégy meg egy szívességet, fogd már be a lepcses pofáját! Kijövök! Could have been alright. Could have been half night. Could have been sweet wine. Could have been, yeah. Ez rengeteg pénz. Alex,
Igen. Mennyi van a táskában? Olyan 300 000. Srácok, mi van? Billy! Na né, csoda történt. Bassza meg! Bag! Mi van? Jézus Mária! Mi a fene ütött belét? Minek lőtted le Billit? Ezt elbasztad! Tony, nyisd ki az ajtót! Dick, te vagy az? Ja, én! Most már el kell húznunk innen! Muszáj! Nyisd már ki! Hát, tudod, Dick, most nem vagyok valami túl jól, és inkább maradnék Alex-el. Dögölj meg! Hadd maradjak, Dick. Kérlek. Tudok vigyázni magamra. Te menj! El kell menekülned. Bejött. Csupa vér volt. Összeesett. Felállt. Kifizette üdítőjét. Szimpatikus fiatalember. Aztán átment oda a szembe. Igen. Minden gyorsan történt. Minket lefektetett a padlóra. Nem láttunk semmit. Egyszer csak lövések, meg minden, de ő egy igazi hős, az unokahúgom, Alex. Ha csak én lettem volna ott, nem jutottam volna ki, de ugye Donnie miatt muszáj volt. Mindig rendőrnek készültem. Te is le akartál pattanni. Bolíviához mit szólnál? Meg fogunk halni. Te is tudod, ez az a rész, amikor meg fogunk halni, vagy valami rosszabb. Peru? Hülye. Sikerülni fog, Dickie. Sikerülni fog. Ez micsoda? Jesszus úristen! Bassza meg! A szentségit. Fasz! Az a rohadt ribanc. Bug! Az nem ér a világon semmit! Ki lehet mosni? Ó, Jézus! Úristen! Szerinted Dél-Amerika merre van?
az agyam eldobom. Ja. Mire vársz? Nézd meg magad. Na. Akár egy rózsaszín Chuck Norris. Szállj fel a lóra. Én nem megyek. Dehogy nem. Nem, külön válunk. Nem, mert ha a zsaruk elkapnak, rám találnak, úgyhogy velem jössz, nyomás. Szállj már fel, Dick! Mit akarsz? Lelőni? Ne kényszeríts. Nincs hozzá merszed. Ugyan, Dickie. Tudod, hogy a lovak közelében nem szabad lőni. Négy év és 87 nappal később. Öngyújtó, egy doboz cigaretta, egy tárca, fotó, bankkártya. Itt írt alá. A viszontlátásra. Nem. Többé nem ló. Jól teszed.
is this shit? Oh, you know, it's new wave stuff. Oh, it's new. You still use it? Me? No. No way. Can't be doing that shit anymore. You know, the doctor said that's it. I'm out. She comes into focus, focus, focus.